Sziasztok! Megnézzük, hogy a valaha szeretett kedves, ez az ex, ő vele jelenleg mi a helyzet? Mit tudhatunk meg róla? Akar-e ő valamit veled, vagy tovább lépett véglegesen? Kezdjünk is hozzá. Tehát ez a szeretett személy, a valaha szeretett személy, akire még most is gondolsz, ő vele jelenleg mi a helyzet? Lássuk. Mi a jelenlegi helyzet? Kijött a bosszúság, a szerencse, a pénz, a tolvaj és az özvegyasszony. És itt jegyzem meg, hogy aki azt szeretné látni, hogy a lapokat, hogy hogyan húzom, annak az egója túlműködik, ugyanis ez a kártyavetés, ez a hitről szól, az intuícióról, és bízunk abban, amit csinálunk. Ha nem bízunk, akkor meg nem nézzük általában. Ezt így azoknak, akik arra kíváncsiak, hogy húzom, intuícióból húzom. Ha nem érzem biztosan, hogy melyik az a lap, amelyiket ki kell húzni, akkor soká húzok, vagy bármi. Ez olyan dolog, amit nem lehet elmondani, hogy működik, egyszerűen csak így működik, csak fejleszteni lehet mindenkinek, saját magának, lehet fejleszteni az intuícióját, és lehet gyakorolni, és akkor megérti, hogy ez így működik, és nem kell látni ahhoz, hogy mit húz, mit lát a hátulját a kártyának. Na de, visszatérve, és közben vártam azt, hogy ezek a lapok nekem most mit mondanak, illetve velük kapcsolatosan milyen információ érkezik. De úgy látom, hogy ez a valaha szeretett személy, ez a kedves, ő most bosszús. Bosszús, mert ráébredt talán arra, hogy a sors egyfajta válaszút elé állította. És a válaszút az pedig arról szól, hogy merre induljon tovább, de mi a fontos az életében. Olyan, minthogyha ő választott volna, rábízta volna magát a sorsra, amivel persze nem elégedett, hogy mit adott neki a sors. Úgy tűnik, hogy bőséget azt valamilyen szempontból hozott, tehát fizikai, pénzben, munkában, anyagiakban levő bőséget, de megfosztotta valamitől. Megfosztotta vagy egy olyan személytől, aki számára fontos volt, vagy egy olyan személytől, akitől nagyon jó tanácsokat kapott, de semmiképpen sem elégedett a jelenlegi helyzetével. Függetlenül attól, hogy úgy tűnik, hogy most ő anyagilag jobb helyzetbe került, mint ahogy előtte volt, de úgy látom, hogy hát azért ennek megfizette az árát. És akkor megkérdezzük azt, hogy miről szól itt a bosszúság. A bosszúság. Miről szól itt a bosszúság? Kijött az ajándék és a gyermek. Igen, ez arra utal, amit mondtam. Tehát ő egy választás előtt volt. És
nekem most erre ez jön ki, hogy az egyik az ajándék, a másik pedig egy gyermek, vagy egy új kezdet, vagy egy újrakezdés. Tehát, hogy a múltja és egy új kezdet között kellett választania, és ez azzal jár, hogy hátrahagyjon valakit, vagy ki menjen az életéből valaki, aki hát azért nagyon fontos volt az ő életében. De akkor lássuk, hogy mit jelent itt a tolvaj. A tolvaj. Mit jelent a tolvaj? Kijött a bíró, a gondolat és a vágy. Igen, tehát itt ez alátámasztja, amit mondtam. Tehát itt volt egy döntés, és annak lett az eredménye ez a megszűnt helyzet, és ő rengeteget gondolkodik ezen a döntésen, rengeteget gondolkodik azon, hogy a vágyai beáldozta ebben a döntésben, ami nem az anyagiakra vonatkozott vágyak. Jó, hát nincs könnyű helyzetben, ez a volt személy, volt szeretett személy, de akkor megnézzük, hogy egyébként min gondolkodik. Mert most az látszik, hogy ezen sokat mérlegel, hogy már megint rosszul döntött, most ez jön, hogy már megint rosszul döntött. De akkor lássuk, hogy min gondolkodik még. Min gondolkodik ez az ex? Mi jár a fejében, mi az, amin ő mostanában gondolkodik. Mi az, amin ő gondolkodik? Kijött az örvendezés, a szerelem, a hamisság, az üzenet és a betegség. Az jön itt közben, hogy az örvendezés ugye az a felszínes, bulizós, jól el vagyok az életben, és hogy nem kell nekem a szerelem, mert az mind hazug, és csak bánt, és csak fájdalmat okoz, és ez a kommunikációja, ez egy ilyen beteges szintre váltott át. Tehát, hogy ez a hazug kommunikáció, mármint ez önmagának hazug kommunikáció, hogy a szerelem fáj, és a szerelem az hazug, és hogy az sosem hoz jót, és ebbe bele lehet betegedni, hogyha ezt az emberi túlzásba viszi, úgyhogy jobb az, hogyha csak így marad meg az örvendezés, mint ahogy itt látszik is az elején, hogy jobb ez nem megyünk bele mélyen a dolgokba, mert abból nincsen baj, gondolja ő, de megnézzük, hogy akkor mit jelent itt a szerelem. Miért gondolja ő ezt így? A szerelemre kérnék szépen bővebb információt. Kijött a ház, a vágy, a katonatiszt, a vágyakozás, a találkozás és a hűség. És azért, mert ő kicsit idealisztikusan látja, vagy gondolkodik a szerelemről, magáról egy olyan érzésre vágyna, ami neki stabilitást ad, ami ott lenne az ő életében mindig, minden pillanatban, és nem tudom, lehet, hogy itt egyes esetekben hármas kapcsolatra is gondol, tehát, hogy
mert a katonatiszt is, meg a látogatás is az nagyon arra utal. Tehát egyes esetekben lehetséges, hogy az ex egy olyan érzésre vágyik, amit megtapasztalt, de ez egy 3-as kapcsolatban volt, és más esetekben pedig azt jelenti, ahogyha nem erről van szó, tehát nem egy 3-as kapcsolati dolog az, amire ő gondolt, akkor pedig azt jelenti, hogy olyan távolinak tartja ezt a vágyát, ezt az álmot, amit ő dédelget a fejében, hogy szinte lehetetlennek is tartja, hogy ez megvalósuljon, de ugyanakkor a gondolataiban stabilan ott van, és kitartóan vágyik erre, függetlenül attól, hogy ez illuzórikus, ez az ő elképzelése. De mit jelent itt a hamisság? Mit jelent a hamisság? Kijött az ellenség, a tolvaj, a bosszúság és az özvegyasszony. És azért gondolja, hogy a szerelem az egy nem létező érzés, vagy egy fájdalmas érzés, vagy egy hazudott, hogy valaki mondjuk őt ezzel becsapta, hogy azt mondta neki, hogy szereti őt, mert olyan akadályok vannak körülötte, amelyek napi szinten okoznak neki bonyodalmakat, amelyek miatt napi szinten vannak problémái, és nagyon szeretné, hogy ezek megszűnjenek, de ezt a kívánságát ezt nem hozza nyilvánosságra, és inkább azt mondja, hogy nem ezt a napi szintű problémákat okolja, hanem azt, hogy ez a szerelem, vagy ez az érzés, ez benne, ez létrejött. Tehát nem azzal van a problémája, aki generálja a napi problémát, hanem magát, hogy ő miért érzi így, miért érez egyáltalán is, miért vannak neki egyáltalán ilyen vágyai. És a betegségre is kérnék szépen még. Kijött a szerelmes nő, a remény, a féltékenység és a kevés pénz, és ebből én azt gondolom, hogy ő neki van a szívében valaki, akit ő a párjának tekint. És ez a valaki utáni vágyakozása az, ami őt reménytelenül beteggé teszi, vagy nagyon rossz állapotba hozza mindenképpen. Félelmei vannak attól, hogy ő nem elég, hogy ő kevés ennek a szeretett nőnek. Elég sok belső problémával küzd. Illuzórikus vágyai vannak a szerelemmel kapcsolatosan, nem ismeri el azt, hogy neki joga van a szeretetre, inkább azt hiszi el, amit a környezetében valaki naponta az szemébe vág, és okolja őt, ugyanakkor meg belebetegszik ebbe az érzésbe, amit meg belül van, amit próbál tagadni. Hát, elég érdekes szituációban van, de megnézzük, hogy ez az érzés, amiről beszéltem, amit én itt érzékelek itt a kirakásban, ez valójában ezt ő mit érez, tehát hogyan érzékeli ő, hogyan érez ő egyáltalán, ez a
Ez az ex. Hogyan érzékel? Hogyan érez? Lássuk. Mit érez ő? Milyen érzései vannak neki úgy általában véve? Kevésnek érzi magát, jobb neki ott, ahol van, ha megelégszik ezzel a mindennapi kis lötyögéssel, abból nem lehet baj, hazudja magának. Konkrétan ez jött így, ahogyan raktam ki a kártyákat, mégpedig ugye a kevés pénz, az örvendezés, a hűség, a veszteség és a hamisságot, ami kijött. Hát a kevés pénzből egyértelműen az jön, hogy ő nem érzi, nem tartja túl sokra magát, inkább így mondom. Ami, mindjárt megkérdezzük, hogy miért lehetséges. De a végére kijött a veszteség és a hamisság, ami megint csak ezt az elsőt támasztja alá, hogy ő nem érzi elégnek magát. De miért? Mit jelent itt ez a kevés pénz? Mit tudhatunk meg belőle? Mit jelent az ő érzéseiben ez a kevés pénz? Kijött az ellenség, a bosszúság, a katonatiszt, a betegség és a szerencse. És ebből az jön a számomra, hogy az ő környezetében van olyan személy, esetleg ő saját maga az, aki olyan módon határozza meg az ő jellemét, hogy ezt gondolja magáról, hogy ő egy senki, ilyen, tehát hogy ő nem elég jó, hogy ő hát most ez jön, hogy egy megtűrt ember ezen a világon, és nem tudom, hogy ez kiről szól, vagy miről szól, de valamiért ezt hallom, hogy ezt kell mondani, hogy ő egy megtűrt ember ezen a világon. Olyan, mint hogyha itt ez a bosszúság lapja vonzza nagyon a szememet, mint hogyha ő neki ezt kellene újra és újra meghallgatnia, hogy ez ő. És ő csak ennyit ér. És ezért van benne ez az érzés, ez a kevés pénz, tehát hogy ő nem elégséges jobbra, nem érdemel szebb dolgokat, nem érdemel érzelmet, ő nem érdemel többet, mint amit most az élettől kap. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a veszteség, mi az, amit ő veszteségként érez. Kijött a házasság, a váratlan öröm és az állandóság. Ez lehet egy olyan kapcsolat, ami hivatalos, de mindenképpen egy felvállalt kapcsolat, amelyik hát bőven nem azt hozza, amire ő vágyik, de úgy érzi, úgy éli meg, mint hogyha ennek így azért kellene meglennie, mert hogy ez így kőbe van vésve, és ennek így kell lennie. Tehát ez egy borzasztó erős hitrendszerről beszél, hogy egy házasság az csak a halállal ér véget, és a hamisságra kérnék szépen még, és aztán majd folytatom a házasságot is, amit így érzek, csak a hamisságra kérek még. Kijött a remény, a halál és az özvegy férfi. Ez nagyon is
rezonál azzal, amit az előbb elkezdtem, hogy ő neki van egy olyan hitrendszere, valószínűleg olyan társadalmi közegben él, vagy olyan népcsoportban, ahol ez a elfogadott norma még mindig, hogy egy házasság az egy életre szól, és abból nincs kiugrálás, meg elválás, meg ilyenek. Mert itt is azt mondja, hogy hamis reményei vannak neki, és ezeket megöli magában tulajdonképpen. Tehát ezek a hamis remények, vagy a reményei elhaltak, elvesztek, és ezért ő magányos. És inkább ezt választja, mert hogy nem választhat mást, mert a házasság az egy életre szól. És itt ismét elmondanám, már másik videóban egyszer már említettem, hogy vannak emberek, akik tényleg olyan feladattal születnek erre az életre, hogy meg kell küzdeniük azért, hogy egy családban maradjanak, viszont olyan feladat is van, amikor azért kell megküzdeniük, hogy a család visszahúzó erejével szemben felmerjék vállalni önmagukat. Tehát itt most ezt a két pólust, ha nézem, ez egy olyan minta számomra most valamiért, mint a mérleg két nyelve. Hogy van a mérleg egyik nyelvén ő, aki semmire se való, és semmilyen értéke nincsen, egyedül, és nem számít, hogy ő neki milyen vágyai volnának, ez itt semmi nem számít, mert ő kevés. És van a mérleg másik nyelve, ott van a kötelesség, ott van az elvárások, a családi elvárások, a hitrendszerek, ott van minden, amit ő tradicionálisan hoz, és inkább bevállalja a magányt, mint hogy felvállalja önmagát. Na most ez például meg lehet nézni, hogy valakinek például ez a feladata, hogy a családja mellett kitartson, vagy az a feladata, hogy magát vállalja fel. És ezt meg lehet nézni, mert ha ilyen feladattal jött, akkor hiába akar ő elmenni, nem fog tudni elmenni, de ha azzal a feladattal jött, akkor hiába próbálja itt magát visszatartani, megtartani a családot, lehet, hogy csak 60 évesen fogja azt mondani a családjának, hogy elég volt. És végig szenvedi mindenki az egész életet, ahelyett, hogy boldogan élnének. Mert a sors, az élet úgyis úgy fogja irányítani, hogyha ez van neki feladatként előírva, hogy az teljesüljön. És lehet, hogy csak 60 évesen, vagy 65 évesen. Szóval, bocsánat, ezt csak azért mondtam el most, mert nagyon gyakran olvasok olyan kommenteket, hogy ilyen időskorban bolondulnak meg emberek, de nem időskorban bolondultak meg, csak fiatalabb korban nem engedték meg a család a kötelezettségekre hivatkozva azt, amit ő belülről kényszerítő érzést érzett, nem engedték meg neki, hogy csinálja. És én most itt megint ugyanezt látom, hogy egy ilyen emberről beszélek, aki ezt éli át. És mondom, ez csak személyesből lehet megállapítani, hogy most ő neki melyik a feladata, ez vagy az. De hát ez egy olyan szituáció. És talán akik nézik ezt, ők megértik akkor belőle, hogy egyes emberek miért tökölnek még ott, ahol vannak. Hát azért, mert olyan nagyon, nagyon nehéz gátakat és blokkokat hoznak az emberek az ősöktől, ami így a kapcsolatjaikat nagyon befolyásolja. De akkor lássuk, hogyha ez az ex jelenleg ilyen szituációban van, ilyen gondolatokkal, ilyen érzelmekkel szenved, érzelmektől szenved, akkor veled kapcsolatosan, aki te nézed, veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak. Ő hogyan gondol rád? Lássuk. Az ő gondolatait, hogyan gondol ő rád?
kijött a bíró, a szomorúság, a házasság, az állandóság és a tolvaj lapja. Ha ez az ex egy olyan, akivel te korábban egy tartós kapcsolatban voltál, akkor arról beszélnek ezek a lapok, hogy veled kapcsolatosan mindig ez jut eszébe, hogy ez egy szomorú válás volt, egy nagyon nehezen és nagyon fájdalmasan meghozott döntés következménye a jelenlegi szituáció, ugyanakkor úgy érzi, hogy ezt meg kellett lépni, ez a sors akarta így, és nagyon nagy veszteséget is él meg ezzel kapcsolatosan. De megnézzük, ez az egyik verzió. A másik verzió, hogyha ti nem voltatok együtt, hanem már úgy értve, hogy nem ilyen hosszabb kapcsolatban voltatok együtt, hanem csak egy rövidebbel, tehát, hogy itt a házasságot most egy szó szerinti házasságra, vagy egy hosszabb távú, több éven át tartó, együtt élős kapcsolatra gondolok. A másik esetben, amire gondolok, az pedig nem egy együtt élős kapcsolat, tehát nem együtt élnek a felek, hanem volt közöttük érzelmi kötődés, és akkor annak lett vége. Na most abban az esetben pedig azt mutatja, hogy annak ellenére született egy szomorú döntés, egy olyan, azt hiszem nyugodtan mondhatom, hogy ésszel meghozott döntés, hogy ő mindenképpen a gondolataiban szerepelt egy komolyabb elköteleződés, ami hát nem jött össze. De mindjárt rákérdezünk, hogy miért, de itt most megkérdezzük a bíróról, mit lehet tudni. A veled kapcsolatos gondolataiban a bíró mit jelent? A hamisság és a szerencse. Itt nekem a hamisság itt az ördögként jelenik meg. A toxikusság, egy olyan szenvedély betegség, most nem is tudom miért ezt mondom, az ördög jellemzői közül, aminek nagy szerepe volt a bíró, tehát a döntés meghozatalban. Tehát volt valami olyan a háttérben, lehet, hogy tudsz róla, lehet, hogy éppen odáig jutott a kapcsolatotok, hogy ezt így el kellett volna, vagy hát napvilágra derült volna, vagy került volna ez a toxikusság, ez a szenvedélybetegség, és lehet, hogy ezért szűnt meg, de minden esetre ő erre gondol sokat, hogy ez a valami, ami ott a háttérben van, ez volt a kiváltója oka ennek a döntésnek, és pillanatnyilag nem gondolja, hogy ez így, akkor ez egy hibás volt, függetlenül attól, hogy nem örül ennek a döntésnek, de nem azt látom ebből, hogy ezt ilyen végzetesen rossznak látná. De a tolvajra rákérdezek, hogy mi az, ami itt eltűnt, amit ő ami őt megfosztotta valamitől veled kapcsolatosan, mit fosztott meg. Kijött az ellenség, a ház és a vágy. Hát ő azt gondolja, hogy ezzel a döntéssel, ezzel a jelenlegi helyzettel, ahogy ti vagytok, ezzel ő attól a vágyától lett megfosztva, hogy ő neki legyen egy olyan hely az életében, amit ő otthonnak nevez, ahol ő biztonságban, úgy érzi biztonságban, hogy lelki biztonságban érzi magát, ahol ő szívesen van, ahol ő
amit ő az otthonának nevez. Amikor az ember egy helyet az otthonának nevez, az nem csak fizikailag, nem csak a szokások szintjén, hanem mély lélek szinten is az otthonának hív valaki, és itt most ezt érzem, hogy ettől lett ő megfosztva az ellenség lapjával, ez a körülmények és a környezet által. És ahányszor átgondol, ő ez is bevillan veled kapcsolatosan. Hát megnézzük akkor, hogy ő mit érez irántad. Mit érez ez az ex most a néző iránt? Milyen érzései vannak az exnek vele kapcsolatosan? Mit érez ez az ex a néző iránt? Mit érez? Mit érez az ex a néző iránt? Katonatiszt, tolvaj, gondolat, utazás és vágy, távolságot érzékel kettőtök között nagyon, azt is, hogy nagyon szeretne, nagy benne a vágy, hogy közeledjen hozzád, hogy felkeressen, hogy menjen feléd, de ezek a gondolatok azok feljönnek benne, aztán tovaszállnak, mint a tavaszi zápor, jön és megy. De lássuk, mit jelent a tolvaj, mit tudhatunk még meg erről bővebbet az érzéseinél, a tolvajról. És az utazásra is kérnek szépen még. A tolvajra kijött az ajándék, az özvegyasszony és a kevés pénz, és az utazásra pedig a remény és a szerencse. És a tolvajnál, ahogy elmondtam, közben jöttek a gondolatok, és azért is hallgattam el, hogy mostan hogyan rendezzem össze. Szóval, hogy te az ő kincse voltál, vagy inkább múlt időt mondanék, tehát voltál, akitől megfosztották, és aki, hát lehetséges, hogy bizonyos esetekben egy érettebb nő az, aki megfosztotta őt az ő kincsétől, vagy akinek a hatására úgy gondolja, hogy ő nem elég. Ő nem elég hozzád, ő nem elég jó, ő nem elég méltó ahhoz, hogy veled legyen kapcsolatban. Tehát ennek az özvegyasszonyt jelölő személynek neki nagyon nagy jelentősége van abban, hogy ahogyan veled kapcsolatban érez, de ő nagyon negatív hatással van rá. És a remény és a szerencse lapja az utazáson, az pedig azt jelenti, hogy az ő gondolataiból nem szűnik, vagy nem tűnik el, és nem szűnik meg benne az a remény, az a vágy, hogy a sors teljesíti az ő kívánságát, az ő vágyát veled kapcsolatosan, bármi legyen is. Hát mondjuk ez alapvetően ilyen testi vágyakra vonatkozik ez a vágylapja, de mivel itt a remény is itt van, ezért azért másfajta vágyakozást is jelölhet. Jó, akkor megnézzük, hogy
jelenti esetleg ez az utazáslapja azt, hogy közeledik-e feléd, vagy akar-e tőled valamit beszélgetni, vagy elmondani, bocsánatot kérni, vagy bármit akar-e tőled ez a szeretett személy? Lássuk. Lássuk, hogy akar-e tőled ez a szeretett személy valamit. A következő 1-2 hétben ez a régen szeretett személy, ez az ex, az milyen lépéseket vagy tesz a néző felé, tesz egyáltalán lépéseket. Tehát a következő 1-2 hétben az exnek a lépéseire vagyunk kíváncsiak, hogy mit fog tenni, fog-e tenni valamit. Fog-e tenni valamit? Ez az ex. Kijött a bosszúság, a szerencse, féltékenység, ajándék és pénz. Hát ez alapján azt látszik, hogy még sokat vívódik magában. Nagyon erős benne ez a félelem. Mindjárt megkérdezzük, hogy mitől fél. Egyes esetekben lehetséges, hogy előfordul az is, hogy meglep valamilyen kisebb ajándékkal, nem túl nagy ajándékkal, de legalábbis gondolkodik rajta, hogy jó lenne. De most megkérdezzük a bosszúságot, hogy mit tudhatunk meg róla. És a féltékenységre is kérek. Bosszúságra kijött a betegség, a halál és a lelkész, és sokat küzd magában, ugyanakkor pedig azt látom, hogy ő nem veszi észre, hogy ő benne egy nagy lelki átalakulás zajlik. Ez a küzdelmek, ez a belső viták, ezek a betegségig fajuló monológok, amik benne a fejében esetleg lezajlódnak, azok tulajdonképpen az egója és a felettes énje közötti harcok, küzdelmek, amelyeket ő folytat, és most ezek látszódnak itt, hogy a következő 1-2 évben az ő életében ennek lesz nagyon nagy szerepe. És a féltékenységre kijött a szerelmes nő, a házasság és a kevés pénz, ami meg azt mutatja, hogy neki nagy félelmei vannak, de azt is mutatja, hogy megfordult a sorrend, és itt a szerelmes nő előbbre került, mint a házasság lapja, és a házasságot értékeli már kevesebbre, mondjuk, mint a szerelmes nőt, tehát így fordítanám én meg, és ez egyenesen következik abból, amit ott a halál és a lelkész lapja mutat, tehát, hogy ott is egy nagy átváltozás történik, és lehet, hogy az átváltozás egyik nagyon is szemléletes jele az, hogy prioritások megváltoznak az életében, a gondolatmenetében, és ez a belső küzdelmeknek az eredménye lehet, amit ő megvív, azokat a csatákat a felettes énjével, az intuícióval, a megérzéseivel, a belső világával, a lelkével, mindegy, hogy minek nevezem, de ő ezt a csatának úgy látom, hogy ez a legnyilvánvalóbb eredménye, és akkor megnézzük ezt az ajándékra, mit tudhatunk, mert ugye az előbb azt éreztem, mintha az veled kapcsolatos lenne, mintha téged szeretnének meglepni valamilyen ajándékkal, kisebb, nagyobb, igen.
kijött a levél, a gyermek és a gondolat, és egy újfajta kommunikáción gondolkodik, vagy egy kommunikáció megújításon gondolkodik, és ez lenne az ajándék. Ez lenne az ajándék az ő részéről, hogy beszéltek. Vagy lehet, hogy ő neki lenne ajándék, hogyha te szóba állnál vele, szóval ez is benne van a pakliban, hogyha újfajta módon közelítene hozzád, csak hogy szóba álljál vele, vagy ugye, hogy ő szóba áll veled, akkor ez lenne az ajándék. Ha ez utóbbi, tehát, hogy ő neked ajándék az, hogy ő egyáltalán szóba áll veled, akkor ezzel kapcsolatosan említeném meg azt, hogy a férfiak számára nem vonzó az a nő, aki ilyen nagyon soká vár. Aki nagyon kitartó és türelmes, és aki arra vár, hogy fittyencsenek neki. Szóval egyáltalán nem vonzó tulajdonság egy férfi számára. Sokkal vonzóbb az, akiért küzdeni kell, mert ez a férfiúi tulajdonság, hogy, és akkor ez a múltból ered, az ősi génekből, ősi ösztönökből, hogy a férfinak az a dolga, hogy küzdjön. Küzdjön a csatában, küzdjön meg a nőért, küzdjön meg az életért, mindenért. És amiért nem kell megküzdeni, az nem becsüli. És ha megnézitek például a gyerekeknek, az ifjabb nemzedéknek az életüket, ők nem biztos, hogy mindent úgy értékelnek, ahogy ti azt gondolnátok, vagy elvárnátok, pontosan azért, mert ők nem küzdöttek meg érte. Nincs értéke. Szóval ezt csak ilyen gondolatébresztőként mondtam el, hogy ezen érdemes elgondolkodni, mert ezt látom én ebből azt, hogy ő úgy gondolja, hogy az lenne az ajándék, hogyha te, vagy ő szóba állna veled. Ezzel kapcsolatosan ez a megfontolandó dolog jutott eszembe. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, ha megnézed. Ha ilyen típusú új szemléletmódra vagy kíváncsi, vagy az életnek a másik megközelítésből való látására is tényleg érdekelne, hogy hogy legyen egy jó, végre egy jó kapcsolatod, akkor a leírásban találsz egy linket, ahol lehetőséget van csatlakozni, és garantálom, hogy amire vége van annak, addigra tutira másképp látod magadat is, és a kapcsolódást is. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és ha lájkoltok, köszönöm, ha feliratkoztok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!